Ha nem lenne Attilánál egyébként Attilával? Nem. Nem. Na mi lesz most akkor, Attikám? Hát én a magamnak már össze is mondtam, hogy gondolkodjon el Attilával való kapcsolatán. Figyelj, 17 éves lány vagy még, tehát nem tudja még igazából eldönteni azt, hogy mi neki az igazán jót ragaszkodik, és ez van, hogy ragaszkodik Attilához, és nem tudod elszakadni tőle. Szeretem az testőrök, és hogy mondjam, féltem is az ilyen emberektől, mint amilyen Attila, hogy a lelki világában mi fog történni, de hogyha én elbeszélgetek vele, és mindent elmondok neki, hogy ezt hogy kell csinálnia, és hogy ezek a tapasztalatai vannak elmesélemnek, és ezek utána is Attilával akar maradni, akkor nem fogom Attilától úgymond eltávolítani tőle. Te dühös vagy Attilára? Hát dühös vagyok rá, de igazság szerint kivetően ennyit mondom, hogy kinevetelni kell. Számomra sem mit csinál. Úgy örültem, hogy végre egyenesbe jöttünk, és most